Bence, azt hiszem, hogy ez egy nagy pillanat. Rövidesen olimpiai számban K1 200 méteren majd a nyakadba akasztják a világbajnoki ezüstérmet. Milyen volt ez a döntő neked belülről? Ha igazi férfi nem sír, mindig azt mondják, én most legszívesebben sírnék, de ugye sírni csak a győztesnek szabad. Én úgy érzem magamat, hogy győztem. Nagyon jó pályát mentem. Gyorsabb volt nálam az angol, le a kalappal előtte, megérdemelte azt, hogy ő nyerjen. Semmi keserűség, semmi rossz érzés nincsen bennem, tényleg hatalmas boldogság van bennem, és tényleg nagyon örülök. Kettőtökről szólt ez a döntő, végig meccseltétek a távot. Hogy sikerült a rajt, és úgy egyáltalán hogy telt ez a 34-35 másodperc? Rajtam aztán nem semmi nem volt gond, ami ugye az utóbbi időben mindig gond szokott lenni. Picit megmondom őszintén, nekem olyan, nem tudom, hogy sűrűben vannak a bolyasorok, mint Szegeden. Kicsit nem az, hogy benéztem, hanem közelebb mentem a bal bolyasorhoz, és egy kicsit meg voltam ijedve, hogy ugye pálya köma közepét tartod, ugye kizárhatnak. Kicsit vissza kellett korrigálnom, az tizedeket vett ki ebből az egészből. Ha az angol gyorsabb volt nálam, hogy a végéig tartottam vele a lépést, a végén utolsó 20-25 méteren meglépett egy picit. Ez a pár tized, ez nem abban volt, hogy én korrigáltam. Ha nem korrigáltam volna, az a pici hibám nem lesz, akkor is megfogott volna és megvert volna. Tényleg, ennyi, nem tudok más erről elmondani. Második ezüstérmedet szerezted idén, hiszen az Európa-bajnokságon is második lettél. Mennyire vagy elégedett, tehát aláírtad-e ezt volna az év elején? Persze, hogy aláírtam volna. Én azzal lettem volna elégedett, kérdeztek talán, hogy mit várok itt a világbajnokságon. 1-3-ba álltam volna, az a bőven elégedett lettem volna. Ha nem lettem volna 1-3-ba, de csak a döntő lett volna meg, idézőesen csak a döntő, azzal is nagyon boldog lettem volna, persze kis csalódás lett volna az emberben, mert ugye sportolók vagyunk, versenyzők vagyunk, van egy kis egóink, ami kell ez az egész sporthoz, és mindenki nyerni jön ide, és mindenki az aranyat akarja elvinni, de van nála egy jobb, akkor azt is el kell tudni viselni, hogy valaki megverte, úgyhogy igazán elégedett vagyok én ezzel az éve borzalmasan. Talán veled jött el a legtöbb szurkoló, téged kísértek el a legtöbben. Hányan vannak a Horváth Bence rajongók, és mennyit jött át a szeretetükből neked a verseny alatt? Megmondom őszintén, amikor mentem ki a döntőre, szemveztem föl, gondolom megismerték a rikító hajomat, és kiváltak, hogy Bence. Azért ez egy olyan fura érzés volt, hogy kirázott a hideg, és így mondtam magamban, mondom, ne velük foglalkozz, zárt ki őket, mert nagyon jó érzés volt, és tényleg beledobogott a szívem. 28-an vannak itt, azt hiszem, barátaim, családom. Nagyon örülök neki, hogy itt vannak, és remélem nagyon jól érezték magukat. És tényleg ők az igazi rajongók, ők a kajakos B közép.